Nos, folytatjuk a következő hármas kapcsolati videóval, vagyis a hármas kapcsolati videónak a következő részével, amikor az érzéseket nézzük meg, és azt, hogy hogyan folytatódik ez a kapcsolat, mire lehet számítani, és az én olvasatomban van egy együttélő, egy életvitelszerűen együttélő pár, és van egy, akik nem élnek együtt, és ez a lényeg, és hogy ki mikor találkozott, és mikor nem, ez ebből a szempontból nem számít. Az a lényeg, hogy kivel van közös háztartása pillanatnyilag a középső személynek, mert hogy ugye ő az, aki mind a két kapcsolatban benne van. No, hát akkor folytassuk akkor, hogy milyen érzései vannak itt egymással kapcsolatban, az együtt élő párnak. Kettőt kérek ismét. Mit éreznek egymás iránt, a társ mit érez a középső személy iránt, és mit érez a középső személy a társa iránt. Látom már, hogy a társ az úgy gondolja, hogy itten az érzések azok már elmúltak, kivesztek a kapcsolatból, és tulajdonképpen úgy látom, hogy a középső személy is. Tehát itt most ebben teljes a konszenzus közöttük, teljes az egyetértés, mind a ketten azt gondolják, hogy itt már nincsen semmilyen érzés, hagyjatok már ezzel a hülyeséggel. De akkor most megnézzük, hogy mi az a halál itt. És a szeretet le is. Megjelent a társnál a társas magány, mint olyan, sokat figyel befelé, lehet, hogy ő is csinál valamiféle önismeretet, vagy lehet, hogy ő is gondolkodik azon, hogy mi történt, és bizony most itt az jutott eszembe, hogy nagyon sok mindenki csinál önismeretet, de nagyon sok helyen azt tapasztalom, hogy az önismeret arról szól, hogy kit hibáztassunk azért, ami problémám nekünk van, pedig az önismeret sosem erről kell, hogy szóljon, hanem arról, hogy felismerjük, hogy mi történt a múltban, megértsük azt, hogy miért úgy történt, miért úgy viselkedett a másik, és utána megbocsássunk neki, megbocsássunk magunknak, és persze kérjünk bocsánatot mindenkitől, aki ellen vétettünk, mert ez az alapja annak, hogy mi tovább tudjunk lépni. Nem aznak, hogy a másik személy jól érezze magát, hanem mi vagyunk a fontosak, és bármi hihetetlen, ez az, ami előbbre visz, és nem kell átadni, meg visszaadni, hanem bocsánatot kell kérni, és nem kell oda menni sem, hogy úgy kérek bocsánatot, hanem így az éterbe, a sötétbe belebeszélt, belesuttogott bocsánatkéréssel, vagy aki imádkozik, imádságban is a teremtőtől is bocsánatot kérhet, mert ez nagyon-nagyon fontos. És miért? A saját érdekünkben, nem a másikért, nem akárkiért, senkiért, a mi érdekünkben fontos, hogy mi jól legyünk, és hogy mi tudjunk erősödni, és itt jelen esetben a társnál látom azt, hogy ő neki ez nagyon fontos lenne, itt mutatják a lapok, hogy reménykedik, hogy itt majd valami égi segítségbe besegít neki. Hát kérni kell. Nagyon fontos ez. E kérés nélkül nem fog senki beavatkozni. Ez egy isteni törvény, amit nem igazán jól magyaráztak el, illetve szándékosan, én azt hiszem szándékosan is félre magyarázták, vagy félre tanították. Pontosan azért, hogy lehet, hogy amikor valaki ezt elkezdte, tudta, hogy ez nagyon fontos a kérés, és aztán utána már csak ilyen szájhagyomány gyanánt tovább lett adva, de nagyon fontos, hogy kérni kell a segítséget, és kérni kell például a megbocsátást is, meg adni is, hogy megbocsátunk a másiknak, mert nagyon-nagyon ez tud segíteni az életünk jobb átételében, és
középső személynél meg az látszik, hogy ő meg saját magával perlekedik igazából, hogy mit ígért ő meg annak idején, meg miért kellett én nekem ezt miért vállaltam én be egyáltalán, meg miért csináltam ezt, azt, tehát hogy ő így saját magával van elfoglalva. Nézzük a levelet. Már korábban is említettem azt, hogy nagyon gyakran úgy történnek ezek a párkapcsolatok, úgy lesz, hogy úgy lesznek például házasságok is, nem véletlenül, tehát ez mind meg van előre tervezve, mert hogy ő nekik egymással szemben karmikus adósságuk van, de úgy történik, hogy elindul egy ilyen 8 hónapos vénuszi ciklus, vagy egy, mit tudom én, 2 éves, az meg máshoz kapcsolódik. De a lényeg az, hogy 8 hónap alatt, abban az esetben, hogyha 8 hónap alatt például megtörténik az eljegyzés, meg akár az esküvő is némelyeknél, de az eljegyzés, akkor főleg régen, akkor azt már nem bontották fel, akkor már nem csináljuk vissza. Vagy ha ugye nem a 8 hónapos, hanem a 1,5-2 éves ciklusban gondolkodunk, vagy olyanokban volt részük, akkor az alatt történt meg, és amikor ez letelik, akkor jön a kiózanodás, és ott áll, például itt a középső személynél látszik, hogy mibe rángattak engem bele, és azóta szenved, mert nem tudja, hogy mibe rángatták őt bele, hogy mi volt ő vele, hogy ebbe belement. És bizony erről eleinte keveset gondol erre, aztán egyre többet, utána egyre inkább bánkódik amiatt, és sajnálja azt az időt, amit már áldozott. És én azt szoktam mondani, hogy például amikor az ember így 40-45 körül van, akkor sajnálja azt a 25 évet, amit már egy kapcsolatba beleáldozott például, de azzal nem gondol, hogy mi van a másik 25-tel. Ott 45-től 70 éves koráig azt nem sajnálja, hogyha benne marad? Hogyha egy olyan kapcsolatban marad, és ezen nagyon kevesen gondolnak bele, és 45-55 éves korban még lehet új életet kezdeni, és az új élet az már tartalmazhat egy olyant is, ami itt van a tanulás, mint az előbb is, amit láttunk, hogy megtanulja azt, hogy nem ugrok bele egy 8 hónapos kalandba, hanem már megnézem, hogy ki az, akivel, és megmondom a feltételeimet. Mert itt mind a ketten tulajdonképpen ennek a hatását nyögik. Ez látszik most, hogy itt elhamarkodott dolgok történtek. Lehet, hogy a társ részéről voltak annak idején érzelmek, és lehet, hogy annak nagy szerepe volt, és nála tovább tartott, mint a középső személynél, akinél viszont elég hamar kiderülhetett itt vagy jöhetett a kiózanodás, de az látszik, hogy egyelőre mind a kettőnél elmúlt már ez az érzés, és nincs, ami összetartsa őket. Megnézzük akkor, hogy a másik kapcsolatban milyen érzések vannak, lássuk akkor, hogy mit éreznek egymás iránt, kettőt, mit éreznek egymás iránt a harmadik személy és a középső személy. Először a középső mit érez a harmadik iránt, és a harmadik a középső iránt. Hát a középső személy, úgy látom, hogy benne vannak érzések, és most itt meg azért dühöng, hogy érzések vannak. Mi az, hogy itt érez? A másiknál ugye az miatt, hogy őt csőbe húzták, itt meg miért érez ő? Mit csinált ő vele? Megbabonázta? Vagy mit csinált ő vele? Tehát, hogy itt meg az érzések ellen küzd. Nézzük akkor, mi ez megnézzük őt is, ha már ennyire akart jönni. Hát azért van benne ez, mert azt hiszi tényleg, tehát hogy így a vágyait annyira
kimaxolta ez a kapcsolat, hogy egyszerűen azt hiszi, hogy itt valamit titokban csinál, és úgy van ráhatással, pedig valószínűleg nem erről van szó, hanem itt ez megint egy olyan kapcsolat. Ahogy mondtam, itt megint valamit tanulnia kell, nem feltétlenül rosszat. Itt például lehet, hogy azt kell megtanulnia, hogy megengedje magának az érzéseket. A harmadik személy részéről meg az látszik, hogy itt ő hát ilyen elvakultan, egy kicsit elvakult, elfogult itt a középső személlyel összefüggésben, ott ő mindent is úgy gondolja, hogy itt minden, hogy ez a középső személy a tökéletes számára. Nézzük a viszont állandóan ott van az érzéseiben, hogy a középső személynek ott van a másik kapcsolata, és néhányan vannak úgy is, hogy miért nem beszél többet arról, hogy mi van ott, meg mi történik, nem tudja érdekelni, és emiatt aztán bizonytalan, hogy most akkor ő számít-e még, mert nem tudja, hogy mi van a másik kapcsolatban, és itt, ahogy az előbb elmondtam, itt megint a harmadik személynek is azt javaslom, amit ott a társnál elmondtam, hogy nem számít, hogy mi van a másik kapcsolatban. Te benned mi van, az az egyetlen számít, aztán ha ahhoz akar és tud kapcsolódni a középső személy, akkor ez csak rajta múlik, és semmilyen ráhatásod nincsen már ebből a szempontból. Ő itt van már az érzés, ő benne már ott van. Innentől kezdve az, hogy te elvadítod-e magadtól, eltávolítod-e, az rajtad múlik. Attól, hogy ezt engeded-e, ezt a negativitást magadban erősödni, vagy belesimulsz, és hagyod őt a maga tempójában közeledni, ez tőled függ. Megnézzük akkor, hogy mi várható a két kapcsolatban a következő 1-2 hetes időszakban, és akkor ezt nézzük. Tehát az együtt élő kapcsolatban mire lehet számítani a következő 1-2 hétben, hogyan alakul az a kapcsolat, mi lesz ott a jellemző. No, hát lehetséges, hogy ott éppen egy ilyen bulis időszak következik, akár az is, hogy évfordulók jönnek, születésnapok, ilyen nyári összejövetelek. A lényeg az, hogy ilyen találkozók lesznek, ami elvileg jól szokott sikerülni, de pillanatnyilag úgy látom, hogy ez nem hozza meg azt az örömöt, amit régen szokott, nem hozza meg azt a kellemes jó érzést, sokkal inkább mind a kettejük egyfajta elfordulást hoz, tehát megállapítják. Tulajdonképpen ez arra szolgál, hogy megállapítsák, hogy már semmi nem működik, ami régen ment még. Már semmi nem jó, ami régen még jó volt, vagy ami még 1 éve is jó volt, az most már az sem. Tehát, hogy én itt ebből leginkább azt érzem. Megnézzük az utazást, hogy mit jelent itt ez. Egyeseknél ez jelentheti azt is, hogy akár házassági évfordulóban vagy lesz, és ott akár újra megerősítik, eljátsszák. Szó szerint el fogják játszani a nagy nyilvánosság előtt, hogy jó, ezt mi újra megerősítjük, miközben itt belül meg szét esik a két ember, kívülről eljátsszák, hogy itt ez minden szép és jó. A más esetekben viszont, mint ahogy az előbb mondtam, az fog megerősödni mindkettejükben,
hogy itt már semmi nem úgy működik, mint egy éve, mint fél éve, mint néhány hónapja, és itt olyan, mintha itt elgondolkodnának mindketten az adott szavukon, az ígéretükön, hogy mennyire tartsák be, mennyire tartassák be a másikkal is ezt az ígéretet. Megnézzük még a látogatást. Egyeseknél az is lehet, hogy pontosan ilyen alkalmakkor kidől a liszt, tehát hogy így nem tudják már ott sem visszafogni magukat, és már mások előtt is veszekednek, vitáznak, ott is problémák lesznek. Nagyon fontos, hogy például azokban a kapcsolatokban, ahol az egyikőjük erősebben hajlamos a manipulációra, ő ezt nagyon föl fogja tudni használni maga oldalára, maga hasznára, ezt a kirohanást. Úgyhogy itt a középső személynek, vagy a társnak, bármelyik az, aki érintett, nagyon kell figyelni, mert ezt utólag nagyon-nagyon fog fájni, hogyha például vállásra kerül a sor. Az is lehet, hogy például egy ilyen provokáció lesz, hogy szemléltesse az ismerősök, barátok előtt is, hogy lám, ez így megy nálunk mindig, még akkor is, ha nem teljesen igaz. No, megnézzük akkor a másik kapcsolat, hogyan alakul a következő 1-2 hétben, arról mit tudhatunk meg? Mit tudhatunk meg a másik kapcsolatról? Hogyan alakul az a következő 1-2 hétben? Ez egy reményteli kapcsolódás. Nem tudom, látjátok, visszanézhetitek a videón. Egészen más a színvilága, az érzés, ahogy ránéz a lapokra az ember. Hát itt azt hiszem, hogy ez egy sokkal nyugodtabb, szolidabb, békésebb kapcsolati időszak várható, mint abban a másiknál. Nézzük az özvegyasszonyt. Annak ellenére, hogy itt van, úgy látom, hogy a harmadik személy az ő nagyon is nehezen viseli ezt a különlétet, bár itt, mint mondtam, tele van reménységgel, tele van stabilitással, de mégis ott van benne az üresség, hogy mire várok én? És itt ez jó kérdés, hogyha felteszi magának, hogy mire vár, mert hogyha például a középső személy egy olyan személy, aki nem ígért neki semmit, aki nem mondta el még azt, hogy ő neki vannak álmai vele, vagy vágyai, vagy nem ábrándozott vele kapcsolatosan még, és ezt nem osztotta meg, akkor nem biztos, hogy van itt mire várni. Mert ez most egy olyan kirakás, aki azoknak szól, akik legalábbis vágyak szintjén már kipróbálták, hogy hogyan lehet együtt élni. Tehát így álmodozásképpen. Megnézzük még itt a szerencsétlenséget. Mert hogy legalább az szükséges ahhoz, hogy kiderüljön, hogy itt vannak a háttérben olyan félelmek, hogy az anyagi bizonytalanság, tehát hogy legalább végig kell gondolni azt, hogy mit lehet, és mennyiből megélni, és akkor az miből lesz, meg hogyan lesz meg. Tehát itt mondom, leginkább erre gondolok én, vagy ezt érzem én itt, hogy az anyagi bizonytalanság az, ami megnehezíti ezt a kapcsolatot a következő időszakban. Nem annyira érzelmileg van itt probléma, itt sokkal inkább az egyéb tényező az, ami nehezíti. Például ugye a középső személynek a múltbeli tapasztalatai, amiről az előbb is beszéltem korábban, úgyhogy ez egy nyugisabb, kellemesebb időszak elé néz ez a kapcsolat. Nem mondom, hogy sok találkozás lesz,
az nem annyira látszik, meg a kommunikáció sem nagyon látszik. Itt inkább az egymás melletti elköteleződés erősítésének az időszakát mutatják a lapok, ezt lehet gyakorolni. Ha ebben tudok segíteni bármelyikőtöknek, ami bármelyikőtök a 3 személy közül, akkor nyugodtan keressetek. A első kommentben megtaláljátok az elérhetőségemet, és azt is, hogy hogyan tudtok hozzám kapcsolódni. Úgyhogy keressetek bátran. Köszönöm a kommenteket, a lájkokat, a feliratkozásokat mindenkinek. Nagyon-nagyon segítetek azzal, hogyha ezt tesztek, vagy ilyet csináltak, bármilyen interakciók, főleg, hogyha a kommentbe tehát a kommentbe teszitek a lájkot, akármit, a röhögő fejektől kezdve bármit, az mindenképpen segít a csatornának, meg az, hogy több mindenkinek megjelenjen, mert például hiába vannak feliratkozva több mint 6000-en, egyszerűen nem jeleníti meg a YouTube azoknak sem, akik föl vannak iratkozva. Úgyhogy sokan jönnek úgy hozzám, hogy nem is tudtam, hogy tettél ki videót, hát pedig minden nap teszek ki, és ő nem kap róla értesítést, úgyhogy ezzel tudjátok így segíteni, aki teheti. Persze értem én, hogy van, aki nem, de aki teheti, így tudja támogatni a csatornát, és ezt nagyon köszönöm. Megteszitek, és mint mondtam, mindenkinek minden jót kívánok, addig, ameddig nem találkozunk valamilyen módon, itt vagy máshol. Sziasztok!